Szia! Úgyhogy egy hét már eltelt az OB óta. Hát egy nagyon izgalmas hírrel tudok neked szolgálni. Vagy hát inkább egy kérdéssel. Igen. És mit gondolsz arról, hogy indulhatnál a rövidpályás világbajnokságon 200 pillanaton? Az életem egy nagy lehetősége lenne, úgyhogy... Mindannyian megküzdünk a saját démonunkkal, és hát amit te is keresztül mentél az elmúlt időszakban, biztos vagyok benne, hogy nem lehetett egyszerű, és nekem már volt szerencsém hazai közönség előtt átélni, hogy milyen is versenyezni, és szeretném, hogy ennek te is részese legyél, és te is átélhessd. Hát nem is tudom, mit mondjak, mert tényleg nagyon-nagyon boldog vagyok, és nem tudom, hogy tudnám ezt így meghálálni, vagy hát remélem, hogy valahogy majd meg tudom hálálni egyszer az életben. Nagyon-nagyon köszönöm, nagyon meg vagyok hatodva ezzel. Más valóra, amit elterveztél, és remélem, hogy ez egy olyan kapaszkodó, vagy egy olyan motiváció lehet neked, ami így a mindennapokban, amikor nehéz napod van, és akár nincs kedved az uszodába lemenni, hogy ez egy olyan élmény legyen neked, ami így éltetni fog. Biztos vagyok benne. Meg remélem még sok 200 pillanatot fogunk közösen úszni így a jövőben. Én is remélem, én is nagyon remélem, hogy így lesz ez. Akkor találkozunk a héten! Szia! Szia! Rövidpályás úszóvilágbajnokság Budapest 2024. December 10-től 15-ig a Duna Arénában.